Sziasztok! Ebben a videóban sütés-főzés nélküli egészséges, de finom nassolnivalót mutatok be nektek. Csupa alacsony FODMAP tartalmú hozzávaló van benne, így FODMAP és Candida diéta kompatibilis, cukor, glutén és laktózmentes, de finom. 3 hozzávaló kell mindösszesen, áfonya, ez lesz a feltétünk, ez ugye a Candida diéta miatt csak áfonya jöhet szóba, de ha ti FODMAP diétába utaztok, akkor cseréljétek ki bármely alacsony FODMAP tartalmú gyümölcsre. FODMAP kompatibilis csoki, ennek elkészítését már láthattátok a videóba, a bal felső sarokba kattintva meg tudjátok nézni, hogyan készül. És puffasztott rizs talérok, ebből ugye nincs semmi más, csak puffasztott rizs és só. A puffasztott rizs talérokat szilikon muffin formák aljára teszem. A tallérokra rápakolom a választott gyümölcsöt. Elég optimistán indultam a projekthez, végül a csokim nem lett elegendő, ezért itt még több muffin formát láthatok, mind amennyi a végénre elkészül. A csokoládét gőz fölött felolvasztom. Mivel nekem ez egy keserű csokoládé, úgy készítettem, ezért most még pluszba teszek hozzá egy teáskanálnyi datója szirupot. Ez nyilván nem kötelező. Ízlés kérdése. A felolvasztott csokoládéval aztán leöntöm a gyümölcsöket, ezt sajnos elfelejtettem felvenni videóra, nézzétek el nekem. Utána bemennek pár óra pihenőre a hűtőbe, és hogyha megdermett a csokoládé, már szedhető is ki, és tálalható, fogyasztható. Ha kedvet kaptatok és elkészítettétek, írjátok meg kommentbe, hogy ízlett nektek. Jó diétázást, jó nasszolást kívánok! Köszönöm, hogy megnéztétek a videót. Sziasztok!